Sziasztok! Megnézzük ma, hogy mit nem mond el a személy, akire gondolsz. Ahogy szoktam, 3 különböző pakli kártyával, 2 tarókártya és egy szöveges kártya, a ki nem mondott szerelmes érzése kártyájával. 3-3 lapot kérek, és mindegyik kérdés, vagyis hát az első 2-nél a kérdés arra vonatkozik, hogy mit nem mond el, és a harmadiknál pedig arra, hogy mit mondana, ha mégis beszélne. És ilyenkor az lehet a háttérben, hogy ő nem akar, valóban nem akarja veled megosztani azt, amiről nem beszél, vagy ő maga sem tudja, hogy mi történik, mert mi itt éppen csak azokat az energiákat látjuk, ami történik vele, de ő nincsenek esetleg tudatában sem, vagy nem úgy éli meg. Szóval hozzá is kezdünk, és akkor a kérdés az, hogy mi az, amiről ez a személy nem beszél, mit nem mond el. Mi az, amiről ez a személy nem beszél? Ez az első. A másikból is az a kérdés, hogy mit nem mond el. Miről nem beszél? Mi az, amit nem mond el ez a személy? Ez a második, és akkor megnézzük a harmadikat. Hogyha mégis mondana valamit, akkor az mi lenne? Mit mondana mégis? Mit mondana mégis, ha mondana valamit? No, hát láthatóan van itt baj bőven, és nagyon érdekes, mert a középre az érmék 4-ese jött ki, a ragaszkodás lapja, amikor foggal körömmel ragaszkodik valamihez, és általában ez az érmék 4-es lapja szokta megelőzni a torony lapját, mert hogy annyira ragaszkodunk dolgokhoz, amit nem akarunk elengedni, és amikor eljön az Isten időzítés, amikor ők az égi segítők úgy gondolják, hogy akkor most már muszáj, hogy történjen a dolog, aminek történnie kell, akkor szokták ők borítani a tornyot, és így most már akkor mondom is, hogy akkor az elsőből kijött a torony, a botok 9-ese, a kelyhek apródja, aztán a második pakliból kijött a botok 2-ese, az érmék 4-ese, és nagy arkánonként itt a halál. Tehát itt a lényeg az az, hogy változnia kellene. Ugye legutoljára itt a halál, most visszafele haladok, változni kellene neki, valami őrült nagy átalakuláson kellene átmenni. Itt ugye általában a halál kártyája nem azt jelenti, hogy valaki meghal, viszont jelentheti azt, hogy a lényünknek egy része meghal, és egy másik lesz belőle. Például a világnézetünk tekintetében, vagy a gondolkodásmódunk tekintetében történik egy őrült nagy változás. Ahogyan én nekem annak idején az a évtizedes berögződésem, hogy a kártya az ördög bibliája, ez a mondat megváltozott gyakorlatilag egyik napról a másikra, mert egy magasabb szemszögből láttam rá ezekre a dolgokra. És továbbra is azt mondom, hogy a kártya az ördög bibliája, hogyha olyan személy használja, aki nem tudja, hogy mire használja, aki nem tudja azt, hogy mivel játszik valójában, mert amikor egy ilyen kártyát az ember a kezébe vesz, akkor bizony ott áll a másik oldal, tehát a teremtővel ellentétes oldal is ott áll, hogy a lelkünket megszerezze. És mindig ott van ez a kísértés, és mindig, minden pillanatban dönteni kell, hogy
akarjuk-e ezt a kísértést, vagy ellentállunk neki. És itt ő nem, vagyis lehet, hogy akarja ezt a változást, de nem áll még készen arra, hogy ő megváltozzon, ő még ellentáll neki. A botok kettesével mutatják itt a lapok azt, hogy ő vár. Ugyan már tudja, hogy ő mit szeretne, hiszen az egyik botot már fogja. És úgy gondolja, hogy mind a két irány jó lehetne neki, hiszen mind a kettő kivirágzott, mind a két bot kivirágzott. Mégis ő még vár. És hogy miért vár? Ragaszkodik a régi elképzeléseihez. Ragaszkodik esetleg a házához, hiszen annak az ajtajában ül, vagy ragaszkodik egy hitrendszerhez, hiszen ez lehet egy templomajtó is, mondjuk egy hátsó bejárata a templomnak, egy sekrestyének, vagy bárminek is nevezik. Tehát úgy ő nagyon ragaszkodik valamihez, ami őt nem engedi tovább lépni, ami az anyagi világban van. És itt annyira azt érzékelem, hogy itt a lélek átalakulásáról van szó. Itt most nagyon fontosnak érzékelem azt, hogy neki a lábai a pénzen vannak. És itt nem kifejezetten a pénzre gondolok, tehát ha arra gondolok, hogy az ember a testéből és a lelkéből áll. Kicsit cifrázva úgy szokták mondani, hogy test, szellem, lélek, vagy test, lélek, szellem hármassága. De most nem bonyolítom meg ezt, hogy mi a különbség a kettő között. A lényeg az, hogy a test és lélekből állunk, és ahhoz, hogy változás történhessen, ahhoz, hogy ez a halál lapja, tehát ez a nagy átalakulás megtörténjen, ezt lélekben kell megváltozni, lélekben kell átalakulni, de itt még a földi sík, ez még magához láncolta ezt a személyt, nem engedi el, és nem engedi ő neki a lelkének a változását is, és ő még nem tudja azt mondani, hogy de bízom benned, Istenem, és megyek utánad, és ez az, ami őt itt fogva tartja, és megakadályozza, hogy ez a nagy átalakulás ez megtörténjen, mert ez az átalakulás, ez egy hatalmas átalakulás. Én elmondom őszintén, amikor én bennem ez történt, ez egy folyamat volt, nem egyik pillanatról a másikra, illetve volt egyik pillanatról a másikra élmény, de aztán utána még kb. 1 évig küzdöttem ellene, mert egyszerűen nem akartam elfogadni, hogy ez a sorsom. Pedig amikor a torony dől, akkor már tudhatjuk, hogy ott már a sorsunk szól közbe. És ez nem az a torony, ahogy látjátok, ez nem az a torony ábrázolás, amikor mindenki esik ki, és maga alá temeti a lelkeket a torony, hanem ez olyan, mintha az égből valamiféle égető sugarat küldenének a toronyba, vagyis abba az épületbe, hogy égessen fel mindent, ami ott volt, mindent, ami a régmúlthoz köti, és mindennek el kellene múlnia, és meg kellene változnia, de nem tudja. Itt is a botok 9-es a védekezést, amikor ő mindennel körbebástyázza magát, és egyszerűen nem akarja megengedni az égnek, nem akarja megengedni a sorsának azt, hogy ő változzon, hogy őt ebből a helyzetéből kimozdítsák. Hát erről valóban nem tud beszélni, hiszen nagyon szenved. Én most itt nagyon szenvedek attól, amit itt energiát érzek. Ez egy nagyon-nagyon kétségbeesett embernek az energiája, aki valahol tisztában van azzal, hogy neki változtatni kellene, de nem akar, nem bír, nem tudja megtenni, képtelen rá. És ugyanakkor meg itt a végén itt van a kelyhek apródja, valami apró érzés. Ott van már benne. Ez az apró érzés, az a tudat, hogy neki kellene változni. Az a tudat, hogy ott valami nagyon szép vár rá, és ő mégsem képes.
itt van 6 lap. A 6-ból 5 arról szól, hogy ő nem képes, hogy ő még nem akar, hogy ő még nincsen kész. Hányan voltunk így már? Hányszor voltunk már így, hogy tudtuk, hogy kellene tenni, de még nem, még nem vagyok kész, még hadd várjak egy kicsit. A valódi halállal nem lehet így alkudozni, bár ha hiszitek, ha nem láttam már ilyet. Én akkor tudatlanságomban is akkor azt kérdeztem, hogy ezt az alkut hogy kötötte meg az illető, és megkötötte. Szóval igazából még vele is van alkudozási lehetőség, hogyha valaki olyan szívvel teszi, amit tesz. És itt van ez az egy lap, amikor tudja, hogy ő rá jó dolog vár, de olyan jó az élet, és nem akarja otthagyni azokat a megszokott szép dolgait, és ő ragaszkodik hozzá. És mindenkit, és mindent is, aki azt szeretné, hogy ő változtasson, attól ő elhatárolódik, az őt hagyja békén, ő nem akar ezekkel semmit sem csinálni, ő nem akar semmit. Hát ez az, amit nem akar elmondani, de közben elképesztően szenved, nagyon-nagyon szenved. Mondjuk, hogyha ez a fajta torony szimbólum van, hogy fel kell égetni magában mindent, ami a régmúlthoz köti, és nem maga az épület, meg a sorsa gyűri maga alá, hanem neki kell belülről kiégni, felégetni a múltját, az életét, és ha ezt ő valahol tudja és érzi, akkor ez különösen nehéz. Képzeljétek el, ez egy olyan helyzet lehet, hogy amikor az ember ráeszmél, hogy ő éveken keresztül, akár évtizedeken keresztül milyen életet élt, és hogy a környezete őt hogy használta ki, hogy használta fel, hogy manipulálta adott esetben, és amikor erre ráébred, akkor borzasztóan szenved, hogy ezt hogy tehették velem. És a következő fázis az, amikor ő bosszút akar állni, de ez még mindig az alacsony tudatszinthez tartozik. És amikor valaki eljut oda, hogy akkor felégetem ezt az egészet, és sóval szórom be mindent, hadd fájjon a sebem is, akkor képes felállni és elindulni. Na például egy igazi narcisztikus kapcsolatban is nem amiről beszélnek az emberek, hanem én az igaziról beszélek, amit igazán kevesen élnek meg, hála Istennek, viszont nagyon jó példát lehet látni, hogy ez hogy működik. Amikor egy ilyen kapcsolatból szabadul az ember, akkor szüksége van egy segítőkézre. És olyankor szokott beérkezni egy olyan harmadik, akinek semmi más szerepe nincsen, csak arra néhány hónapra, fél évre erőt adjon neki ahhoz, hogy meg tudja tenni, vagy kinyissa a szemét, és aztán erőt adjon, hogy meg tudja tenni ezt a felégetést. De utána, amikor elmegy az a harmadik, akkor utána ez a felégetett, kiégetett seb, ez borzasztóan fáj. És ha nincs senki, aki akkor elmondja, hogy mi következik most, ha nincs senki, aki tudna emelni, rezgésszintet változtatni, akkor a szenvedés nagyon el tud nyúlni. Mert az egyetlen segítség az ilyen felégetésre az, amikor elkezdjük emelni a rezgésünket, az, amikor elkezdünk szellemileg, lelkileg fejlődni. És ezt nem lehet egyedül csinálni, illetve csak azoknak lehet, akinek ehhez a megfelelő képességet a Teremtő megadta. És én biztos vagyok benne. Illetve el lehet olvasni, és aki megérti azokat a könyveket, amik erről szólnak, és képes is megcsinálni, következetesen hónapokon keresztül, akkor azok képesek erre.
de azért mondom, hogy kevesek vannak, akiknek ezt a sok-sok képességet, ami ehhez szükséges, ezt megadta volna a teremtő, és ezért kell a külső segítség, hogy valaki nyújtsa a kezét, amikor éppen botladozik ez a személy, aki végre megteszi azt, hogy elindul ennek a kelyhek apródjának az érzelmi irányába. Nem tudom, hogy ez a személy meg fogja-e tudni lépni, most itt tart. Hogy mikor dől a torony, hogy dőlte már, vagy éppen most dől, hiszen a mai nap, amikor felveszem, ma pontosodik be a Plutó-Jupiter szembenállás, amikor az igazság és a változás egymásnak feszül. Ez a fajta igazság és ez a változás és ez az igazság, ez a kettő egymásnak feszül, éppen ma van ennek a csúcspontja. És még egy darabig itt marad, mondjuk egy hétig, vagy egy kicsivel több, mint egy hétig, amikor ez nagyon-nagyon feszülős. És talán nem is csak erre az egy emberről szól, ez nagyon soknak lehet pillanatnyilag az élethelyzete, mert nagyon erős energiát érzek most én, nagyon fájdalmasat, és lehet, hogy ez több mindenkinek az érzését tükrözi most, ami itt bennem van. Úgyhogy ez egy ilyen időszak. És nem féljünk ettől. Nincs szükség erre a védekezésre, és nincs szükség a ragaszkodásra, mert ahogy van az a mondás, tudjátok, hogyha a teremtő, a Jóisten becsuk egy ablakot, akkor kinyit egy ajtót, vagy valaki fordítva mondja, de a lényeg az, hogy tényleg így van. Csak hinnünk kell benne, hogy tényleg így van, és ő nincs meg ez a hite. Neki nincs meg ez a hite, hogy ez tényleg így van, pedig itt van. Úgyhogy, hát, ha arra voltatok kíváncsiak, hogy mit nem mond el ez a személy, akkor azt nem mondja el, hogy ő egy olyan átalakulásban van, ahol még nem áll készen, hogy változzon, ahol védekezik a változás ellen, de ha elérkezik az idő, akkor így is úgy is meg fog történni. Ha valaki olyanra vártok, akinek ez a feladata, én nem mondom, hogy holnap fog megtörténni. Ugyanis ez tapasztalatom szerint a földi síkon, az égi síkon ez egy pillanatműve, a földi síkon ez éveket tud elvenni az ember életéből, ameddig küzd ezzel az egésszel, még akkor is, ha már felismerte, hogy neki menni kell, még utána is akár éveket, vagy van, aki évtizedeket küzd vele, és tulajdonképpen élete végéig sem tudja meghozni ezt a döntést, mert neki éppen nem az van megírva, hogy ebben az inkarnációban meg kell lépnie, és ezt senkiről sem tudjuk, hogy kinek mi van megírva konkrétan. Tudhatnánk, hogyha azt a pár milliárdnyi variációt ki tudnánk olvasni az ember születési képletéből, ahogyan ez a belénk plantált intelligencia képes rá, ahogyan ő mindig tudja, hogy hol vagyunk, és ahogyan az égi segítőnk, az őrangyalunk is tudja, hogy éppen hol járunk ezen a kijelölt úton, mi nem vagyunk ilyen okosak. Ő sem az sajnos, és ha te erre vársz, akkor hát rá ne várjál. Jönni fog, de nem tudni mikor. 10 év múlva, 20 év múlva, következő inkarnációban, nem tudom. Úgyhogy az, aki most ilyenről beszél, vagy akinek ilyen a társa, vagy ilyen helyzetben van, neked ugyanígy van egy átalakulási folyamatod, most mindenkinek van. Van, akinek kisebb, van, akinek nagyobb, neki ez őrült nagy, nagyon fájdalmas. Most a magunkére kell figyelni, mert ez sokkal fontosabb, mint a másiké. És akkor megnézzük azt, hogy egyébként mit mondana, mi az, amit ő most elmondana nekünk. És akkor megnézzük, hogy az első az mit mondana.
valószínűleg egyedül kell végigcsinálnom ezt az egész utat, ezt elmondaná nektek, és akkor a második lappal pedig úgy érzi, hogy ő meggyógyult, és hamarosan érkezik, és a harmadik pedig arról szól, hogy a vágy az, ami őt még ott tartja. Ahogy a többi ilyen kirakásnál is, ez is nagyon harmonizál a szöveges azzal, amit mondtam, hiszen ő most ott tart, hogy rájött arra, hogy neki ezt egyedül kell megcsinálnia. Neki egyedül kell ezen túljutnia, és ebben se senki más nem tud segíteni, mert amikor ilyet látunk, akkor azt tudnunk kell, hogy azért is ez bőven a lélek sötét éjszakájának nevezett utat jelenti, amikor neki egyedül kell bejárnia a síralom völgyét a lelkében, és végig számba venni azokat, hogy mit tett az életében, ki ellen mit követett el, és mindenen túl kell jutni. És ha nem teszi meg, akkor jön a torony. De ő azt mondja, hogy ő meggyógyult, és hamarosan jönni fog. Bár most még a vágyai tartják ott, ahol van. Azok a vágyak, hogy ő birtokolja mindazt, ami az övé volt, hogy ő megtartsa azt, amit ő megszokott, amihez ő eddig is ragaszkodott, viszont, mint ahogy mondtam, előbb-utóbb, mivel itt megjelent a torony, neki dőlni fog a torony, és ha ő nem teszi önszántából, akkor döntik. De hogy mikor, azt csak az égiek tudják. Ezért nem érdemes várni rá. De én köszönöm, hogy itt vagytok és vártok a videóra, és megnézitek újra és újra. És köszönöm, hogyha úgy gondoljátok, hogy fölvennétek velem a kapcsolatot, és nézzük meg, hogy a ti esetetekben mi van, és hogyan tudunk segíteni, hogyan tudok én segíteni a ti helyzetetekben. És a leírásban, meg az első kommentben megtaláljátok az elérhetőségemet. Akár úgy is tudok segíteni, hogy oldással, olyan, mint hirtelen akartam mondani a családállítás, csak itt sokkal messzebbre megyünk vissza, mint egy családállításnál. Ott általában a szülők, legfeljebb nagyszülőkig az én segítőm, ő korlátlanul jár a térben és időben, és ő bárhova vissza tud menni, és megkeresi annak a gyökerét, amilyen problémával küzd valaki. És ez általában egy minimum 2 órás folyamat, egy alkalommal, de hát egy alkalommal nagyon minimálisat lehet kitisztítani. Mert hogy nem mindig az van nem mindig azt kell tisztítani, amit ti gondoltok, lehet, hogy sokkal egészen más minden van a háttérben, úgyhogy ezért tart az ilyen sokáig, de itt az oldásra is lehet jelentkezni, és az is ott az elérhetőségemen tudtok rám írni, és meg tudjuk beszélni, hogy hogyan és mikor. Köszönöm szépen, hogy itt vagytok, köszönöm a kommenteket, a lájkot és a feliratkozást, és amíg nem találkozunk, addig mindenkinek minden jót kívánok, sziasztok!